Egy vélhetően itt a sofőr 4 embert megölt, amikor busz megállóba hajtott Pozsony óvárosában vasárnap este. Legalább 10 megsérültek a tragikus balesetben, 2 kritikus állapotban vannak. Az áldozatokat és a sérülteket a tűzoltóknak kellett kiszabadítaniuk a gépkocsi alól, illetve a járműből. A szlovák rendőrség vezetője sajnálatát fejezte ki, illetve megdöbbenését. Ez egy rendszeresen ellenőrzött útszakasz, ahol a rendőrség közlekedés biztonsági tevékenységét folyamatosan végzi, ami elsősorban a sebesség és az alkohol mérésére irányul. És mégis ezen a szakaszon történt egy ilyen tragikus végű közlekedési baleset. A szlovák hatóságok azt közölték, hogy a belvárosi megállóban többen várakoztak, köztük diákok a Pozsony-liget falu városrészbe induló buszra. Egyelőre nem világos, a Skoda miért hajtott a várakozók közé, de sajtó értesülések szerint a sofőr részeg volt.